egy lektor, amikor bírál, akkor nem nézi nagyon a szemét. Belemélyed a kötetbe, és próbál kritizálni, próbál olyan gondolatokat elhesegetni, kihesegetni a könyvből, amely szerinte nem odavaló. Én úgy gondolom, hogy a lektori munka az mindig rizikó. Rizikó, mert hogyha nem vagyok kritikus, akkor az olvasóközönség fog engem kritizálni, mint lektort. Ha nagyon kritikus vagyok, akkor esetleg megsértődik az író. Nagyon boldog voltam, amikor ezt a könyvet elolvasta. Ugyanis az első olvasásom során megfogalmazódott bennem, hogy egy kitűnő könyvről van szó. Persze kritikai megjegyzéseim voltak, kemények és enyhék, de valójában egy olyan kötet született, amely szerintem a hatodik kötetként a csúcskötet. Egy ember sorsán keresztül átvetítődik egy nagyon érdekes, talán egy kicsit sötét galád időszak. 1956 és az előtte lévő néhány év, amely végtelenül keményen abban az időben, aki a katonatiszti pályára adta a fejét, én azt hiszem, hogy tulajdonképpen nem is a fejét, a szívét adta. A szívét adta, és egy karaktert ismerhetünk meg a Jóska személyén keresztül, azt a katonatisztet, aki komolyan gondolta, hogy én a népemért szolgálok. Én a régiómat, a megyémet, a kisfalumat, a városomat, és az egész országot. Áldozom ezért, ha kell, az életemet, és a katonai esküt a szó szerint a legnemesebb értelemben komolyan vette.